Jó, azért, mert azt mondták, hogy közvetlenül próbálják a mikrofonba beszélni, és akkor jobban hallatszik. Igen, az a kérdés. Üljek le, jó. Igen, kilógok a kamerából, a kamera képéből, ezért ülök inkább. Szóval mindenkit nagy szeretettel köszöntök, és... Na. Még akkor, de most működik. Jó, tehát akkor you have to touch it. I'm telling to Thomas how to use the microphone. Szóval, hogyha nagyon belebeszélek, akkor remélhetőleg hallatszik. Úgyhogy mindenkit nagyon nagy szeretettel köszöntünk. Egy különleges esemény van, amiben hát nem csak mint közreműködő leszek itt, hanem valójában egyfajta ötletgazdaként is, ezt be kell valljam, de elvállaltam a tolmácsolástól kezdve sok mindent. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy Hódmezővásárhelyre jött a híres dán recycle artist, azaz aki olyan művészeti alkotásokat készít, ami 100%-ban újra hasznosított anyagokból van. Dambo, úgyhogy egy nagy tapsot kérünk Dambónak. És nekem nagyon nagy örömömre szolgál, hogy rajtam kívül van itt még legalább egy valaki, akinek a fia Dániában él, és aki amikor meglátogatta Dániában a fiát, akkor látta Dambónak a szobrait kint. Ezt hamarosan önök is fogják látni nyilván. Úgyhogy mi ketten már nagy rajongói vagyunk Dambo úrnak az előtt is, hogy idejött Hódmezővásárhelyre, és annyira jó ötletnek találtam. Sok országban, how many countries you have projects? 17 countries. Tehát 17 országban vannak az alkotásai, és én olyan boldog lennék, hogyha itt Hódmezővásárhelyen mi lehetnénk a 18. olyan ország, ahol Dambo szobrok vannak, hogy meghívtam ide, és azt gondoltam, hogy ha együtt szétnézünk, akkor talán, hogy mondjam, a táj, Mr. Dambo és mi egymásba szeretve egy jó alkotást tudunk itt Hódmezővásárhelynek és Magyarországnak biztosítani, ajándékozni, úgyhogy ezért hívtuk el, és nagyon kedvesen elfogadták a meghívást. Hadd mutassam be Mrs. Dambót, Alexát is. Alexa? Ő pedig a felesége, a 2,5 éves ikergyermekeiknek az édesanyja, és ezen kívül munkatársa is. The mother of a twin boys. So, ő munkatárs is ebben a vállalkozásban, és nagyon sok mindenben segít Thomasnak. Annál is inkább, mert Alexa Amerikából származik, most Dániában él a férjével, és nagyon sok projektjük Amerikában van, úgyhogy emiatt is nagyon sokat járnak oda. 39 szobrot állítottak fel az elmúlt időszakban Amerikában, és majd erről fogunk is beszélgetni. Szóval én leszek a tolmács is, de ezt előjáróban el akartam mondani. And now we will start with a presentation from Thomas. So Thomas egy előadást tart saját magától, és én megpróbálom ezt tolmácsolni önöknek. So Thomas, the stage is yours. Yes. Okay, hello everybody, and thank you for coming out today. My name is Thomas Dambo, and I come from Denmark. Szóval Dániából jött, Dambónak hívják, és mindenkit szeretettel köszönt. And like Peter said, like over the last 11 years, I've made 155 sculptures in 17 countries around the world, and I'm really happy to get the opportunity to make one here. Szóval az elmúlt 11 évben 17 országban 155 alkotást készített, és hát ő is nagyon boldog, hogyha esetleg összejön, és itt is készít majd egyet. Oké? Okay? Yeah. And I want to do a presentation and show you a little bit about how I built my trolls and also the other type of projects that I've done. Igen, hát vannak ezek a trollok, and you need to explain us what a troll is, because it's not so evident here in Hungary. Yeah. Szóval, hogy vannak ezek a trollok, amiket ő épít, úgyhogy ezeket fogja bemutatni, de más projektjei is voltak, úgyhogy el fogja mondani nekünk, hogy készülnek ezek a trollok, illetve majd szót ejt a többi projektjéről. Oh yeah, I have a clicker. So ever since I was a little boy, I've loved trash, and I've worked with trash, and I've made hip-hop music, I've made TV shows, I've made scenography, and I've made artworks, all in trash and recycling. Egészen kicsi gyermekkora óta, és elnézést, ha minden szót nem fogok tudni lefordítani. Szóval, ha kicsi gyermekkora óta nagyon sokat foglalkozott hulladékanyagok újrahasználásával, felhasználásával, hip-hop zenét alkotott, és itt most elfelejtettem az összes többit, amit mondott. Scenography. What else did you do with trash? I had a TV show. Még egy TV műsora is volt.
TV show for children. Gyerekeknek. I made a Christmas market. Oké, egy ilyen karácsonyi vásárt is csinált, szóval nagyon sok mindent csinált a hulladékanyagokból azt használva. I made a nightclub out of trash. Na, még egy éjszakai klubot is csinált, vagy egy esti klubot, szórakozó helyet. Everything about trash, because from an early age I understood that one of the world's biggest problems is that we make so much trash, so we are drowning on our trash. So I decided to dedicate my life into make trash beautiful, so that we could understand that trash should not be thrown out, it should be recycled. Szóval egészen kiskorától megértette azt, hogy milyen fontos az, hogy ne fulladjunk bele a sok szemétbe, amit produkálunk, hogy ez ne legyen szemét, hanem egy újra felhasználható anyag legyen, hogy ahelyett, hogy kidobjuk, ahelyett újra felhasználjuk. Szóval kicsikora óta ezt ő megértette, és ennek szentelte az életét. So, azon a hegy tetején az ott Thomas volt, hogyha te hátulról nem látták, a raklapok tetején. You were the person on the top of the pallets. Yeah, that was me. That is my job. Ez a munkája. So in this photo here you can see from my early career when I was a hip-hop musician. Szóval még hip-hop zenészként láthatók ezeken a fotókon Thomas szereplései. In this photo here I built a truck out of trash that I found behind the train station. Készítette ezt a teherautót itt, amit egy vasútállomáson talált anyagot. And then we shot a music video while I was driving this truck through the downtown of Copenhagen. Egy zenei klipet is készítettek ezzel az autóval, ami Kopenhága belvárosában vezette ezt körbe. In this photo here I had found some recycled wood and then I made a campaign for bicycling. Kerékpározás melletti kampányra használt föl szintén anyagokat a második képen, jobb fölül, ami látszik. So I went up and put up all the signs that says like happiness is on a bicycle. And boldogság egy kerékpáron van, ahogy a szöveg hirdette ezt itt a belvárosban. And after 6 months there was an article in the newspaper that said that the city had called the train station to ask the train station if they put up the sign. And then the train station said they thought the city put up the sign. Igen, ez nagyon érdekes volt. 6 hónap eltelt, mire a város fölhívta a vasútállomást, és megkérdezték, hogy vajon ők rakták föl ezt a feliratot? Mire a vasútállomás közölte a város, hogy nem, azt hittük, hogy önök rakták föl ezt a feliratot. And down here you can see me from one of my rap concerts where I made a recycled train. The train is behind us here, so we... Ezen a bal alsó képen pedig azt látják, ahol egy rap koncertet adok éppen, és ott is újra felhasznált anyagokból készített vonat látható mögöttem. And here I made a big installation in recycled pallets that I painted and put up over a bridge. Egy hídon keresztül állította föl ezt a ívet egy híd közepére, szintén lefestett, újra felhasznált raklapokból. And the last sign here that you probably can't see, Peter, but it's like a political sign about that happiness does not need to be bought with money. Aha, és egy politikai felirat is van ott, ami azt mondja, hogy a boldogságot azt nem lehet megvásárolni pénzzel. Ez egy politikai felirat üzenet volt. And the reason that I made this sign in this specific way, I think you also have this same type of sign in Hungary. That's the sign where it can bound like this. And I found them all over my city because when the wind it blows, then the signs they flip brown and then the glass breaks. And then the shops they throw the signs out. Aha, tehát, hogy ezek ilyen szél által mozgatott, forgatott feliratok, amiket sokszor használnak reklámozásra, és az ő problémája az volt ezzel, vagy ami nem tetszett neki, hogy ezek sokszor fölborulnak, a szél fölborítja őket, üveget összetornak, utána a boltok kidobálták ezt, mert nem szerették, tehát szemétre került. So then I collected many of these signs, maybe 15 of these signs. And then another thing that I also always could collect was that when people ride on their bicycles, they have a lock and it hangs on their bicycle. So sometimes when they drive through a pothole or a bump, then the lock, it falls off the bicycle. And it is on the street and nobody knows who it belongs to. Tehát körülbelül 15 ilyen reklám táblát gyűjtöttem össze szemétből sokfelé. A másik dolog, amit sokat összegyűjtött, az a kerékpár lakatok, ugyanis amikor Kopenhágában, Dániában nagyon-nagyon népszerű a kerékpár, mi nagyon büszkék vagyunk itt Vásárhelyen, hogy milyen sokan kerékpároznak,
Hát Dánia még egy picit előttünk van, azt el kell ismerni. Szóval minden esetre, amikor kerékpárral mennek és belemennek egy kátyúba, akkor a lakat leugrik a kerékpárról, leesik, és ott hagyják, elveszítik. És nagyon sok ilyet szeret össze. Yeah, so I took all the signs and all the locks with no keys and connected them and made them into an advertising campaign for being happy without buying new things. És akkor ezekből a táblákból, illetve a lakatokból, amikhez nem volt kulcs és nem lehetett kinyitni, ebből készített egy installációt, illetve egy üzenetet, egy kampányt, ami arról szól, hogy a boldogságot nem lehet megvásárolni, hogy ne vásároljanak új dolgokat az emberek, ne dobják ki a régit, használják fel azt. And this is probably 25 years ago, and at this time I was friends with a lot of graffiti painters in Denmark. 25 éve volt ez, akkoriban nagyon jó barátságban volt nagyon sok graffiti művésszel Dániában. And I was wanted to be a graffiti painter myself, but then one of my friends graffiti festő akart lenni, de aztán valamelyik barátja. But one of my friends get a fine for like 200,000 euros. 200 000 eurós bírságot kapott egy barátja ekkoriban. Ugye ez most így gyorsan lefordítva körülbelül 80 millió forint. And then I thought I want to make some art where I will not have a problem with the police and not go to jail myself. So I start és akkor inkább egy olyan művészetet igyekezett találni magának, ahol nem kell feltétlenül a börtönbe mennie az önkifejezésért. And then I find all this recycled wood, and then I decide I should be the street art birdhouse artist. Birdhouse? Birdhouse, okay. Yes. Tehát az utcai művészet, street art és madár-odú vagy madár-lak művészé szeretett volna válni. Ezt találta ki magának, faanyagokból, raklapokból, használt faanyagból. Because I think if I make beautiful birdhouses and hang them up in the street, nobody will call the police. Meggyőződése szerint ugyanis, hogy ha nagyon szép madárodukat készít és felakasztja az utcán, akkor valószínűleg senki nem fogja ráhívni a rendőrséget. And then the next 5 years I make 6,000 birdhouses. Szóval a következő 5 évben 6000 madárodút készített. And here you can see me painting the birdhouses. Ott festi éppen a madárodúkat. And I moved them on a cargo bicycle. Egy teherkerékpárral szállította. Up to the train station. And I put them all in the train. Mindeniket föltette a vonatra. And then I take the train to another city, and I go and I make the sound check for my hip hop concert. And then I go and put up 100 birdhouses, and I go back and play the hip hop concert, and then I go back to my city and pick up more birdhouses. Szóval magyarul fölszállt a vonatra a madáradókkal, utána egy másik városba leszállt, elment egy koncerthelyszínre, ahol beüzemelte a technikát, majd szerte a városba 100 darab madárodút elhelyezett, visszament, megtartotta a koncertjét, fölszállt a vonatra, hazament, és csinált 100 újabb madárodút. And then one day, while I'm putting up these 3 birdhouses here, és akkor egy szép napon, amikor éppen ezeket a madárodókat raktam föl egy fára, there comes 2 police officers and look at me. Egyszer csak odajött 2 rendőr, és elkezdett figyelni. And I look down at them, I'm up in the air. Ugye fönn vagyok a levegőben, a magasban, lenézek rájuk. And I think, oh. Hát gondoltam, hogy itt most baj van. And then the policeman gives me a chocolate milk and a banana and say, thank you for all the beautiful birdhouses. És akkor a rendőrök adtak neki egy kakaót, nem tudom, doboz kakaót, chocolate milk and what? Banana. És egy banánt. Tehát egy kakaót és egy banánt adtak a rendőrök, és megköszönték neki. Azt mondja, köszönjük szépen a sok gyönyörű madárodút. And then I think, my plan, it works. Igen, rájött, hogy működik a terve. And I learned one really important thing. És egy nagyon fontos dolgot megtanult akkor. If you make something that is good, and if you make something that is positive, and is designed for the world to nudge the world in a better direction, then the world will help you back. És akkor megtanultam azt, hogy ha valami szépet csinálunk, valami jót csinálunk, amivel szebbé, jobbá tesszük a világot, akkor a világ is segíteni fog nekünk. Hálából. Thank you. And so I make more birdhouses. Yeah. Tehát ezentúl még több madárodót készítettem.
I make birdhouses and I paint them so they're camouflaged, like the walls they hang on, so you can't see them. Készítettem olyan madáradókat, amit utána lefestettem, kamuflázs, tehát gyakorlatilag belesímulva a környezetbe, hogy szinte nem lehet észrevenni, látni őket. I make birdhouses that looks like birds and a cat that is scared. Igen, voltak olyanok, amiket úgy készítettem, úgy néznek ki, mint a madarak, és volt olyan is, amelyik félelmetes volt számukra. Nyilván a cat, egy félő, cat that is scared. Scared, can't come down from the tree. Okay, ja, igen, tehát azért mondom, hogy egy rettegő macska, de retteg, vagy fél a macska, mert nem tud lejönni a fáról. And I have my friends collect all the broken skateboards from the skate community in Denmark, and I make them into birdhouses. Barátaim összegyűjtötték a közösségükből az eltört kördeszkákat is, és ebből is madáradókat készítettem. 6,000 birdhouses. 6000, összesen 6000 madáradóról beszélünk. Then one day I come walking through Copenhagen and I see an art installation where somebody have made a temporary amphi stage of plywood for a film festival. Okay, a temporary what? Like a stage? Not permanent. A temporary what? Amphitheater. Amphitheater, okay. Yeah. Tehát egy színház lelátót készített valaki, egy ideiglenes színház lelátót, egy amfiteátrumot készítettek, amikor egyszer Kopenhágába sétáltam, és ebbe botlottam. And then I go into the festival and I ask them, when the festival finished next week, can I have all the plywood from the amphitheater? És oda mentem hozzájuk, és megkérdeztem, hogy amikor majd vége van a fesztiválnak, akkor megtarthatom-e én azokat a faroslemez lemezeket, amikből készítették ezt az amfiteátrumot, vagy színházlelátót. And then they say yes, and I give them 3 pallets and the address for my studio. És azt mondták, hogy semmi akadály, igen, erre megadtam a címemet, és adtam nekik 3 raklapot, és a stúdiómnak, a munkahelyemnek a címét. And then the next year, I turned them into this installation that I will show you now, that was installed for 14 months on one of the biggest plazas in Copenhagen. Úgyhogy a következő 1 év alatt ebből a sok anyagból kialakítottam egy olyan installációt, amely 14 hónapon keresztül volt kiállítva egy plázában, vagy egy téren Kopenhágában. Okay. Okay, that's a cliffhanger, I guess, but it worked right before, right, babes? Yeah. Szokás szerint technikai ördög, az imént még működött. If it's connected to... Yeah, but it's probably the Wi-Fi not working. We can take a question. Jó. Most én addig ettől függetlenül is... Let's take a question from the audience. Akkor igen, azt mondja, hogy addig tudunk válaszolni kérdésre. Én készültem kérdéseket, de nem azt mondta, hogy a közönségből. Van-e kérdés önöknél? Valakinek van-e kérdése? Tessék, Péter és Momó. Van-e valamilyen tudománya, vagy tudása arról, hogy használták a madarak ezeket az odókat? Do you have any statistics whether the birds used these birdhouses? Yes, I have many stories about birds who live inside the different birdhouses. Nagyon sok története van azokról a madarakról, akik a különböző madárodókban laktak. There is actually, I can tell a story about this birdhouse. No, this birdhouse here, where you can see there's a bird sitting here. Ott még egy madár látszik is azon a téglaszínűre festett második bal alsó sorban második odúban lakó madárról, amit ott látszik is. Because when I paint all these birdhouses, I had to walk around and ask for permission and then stand and then paint them so they look like the building. De nyilván, amikor ezeket kihelyezem, akkor meg kell kérjem a tulajdonosnak az engedélyét, hogy én ezt kirakhassam, és ott helyszínen lefestem olyanra, mint a háza környezete. And one day when I'm standing there, a man comes and then he tells me,
you are a con artist. You only try to look if somebody is home in the houses or not, and that's why you ring our bells to see if somebody is home, and then you come and steal our stuff. És egyszer, amikor itt volt, akkor letámadták, vagy amikor itt kérdezek, akkor letámadta egy férfi, oda ment hozzá azzal, hogy azt mondja, maga egy csaló, akinek az egyetlen szándéka az, hogy így bekopogtat, becsönget házakba, és kiderítse, hogy otthon vannak-e, hogy aztán kirabolhassa a házat. And then I say, no, I'm an artist, I make birdhouses. Magyaráztam, hogy én egy művész vagyok, aki madárodukat készít. And then the next day, the man comes back, and then he looks a little bit sad like this, and he comes back, and then he says, sorry, I spoke with my wife, and he says, you're not a con artist, and we want to ask if we can have a birdhouse. És ugyanaz az ember másnap megjelent ott, és kicsit leszegett fejjel, kicsit szégyenkezve elmondta, hogy beszélt a feleségével, a felesége meggyőzte, hogy nem egy csaló, és meghívták, hogy akkor készítsen egy madárodút az ő házukra is. So I make this house for him, and when I come back and take photos, there was this titmouse sitting there. Igen, ezt a madár márkát, ezt nem ismerem. I don't know this type of bird. But Yeah, it's a little bird. Yeah. Okay. Ez egy kis madár, amit látott, ő mondta a nevét egyébként, de szóval minden esetre legközelebb, amikor arra járt, akkor már ez a madár bent lakott az odúban, amikor meglátogatta, tehát elfoglalta az odút, amit neki készített, azt egy madár beköltözött. Mondhattam volna, hogy fekete rigó, de nem úgy néz ki, ez egy kisebb madár. Csaba, parancs. So what kinds of birds are these birdhouses designed for? Hagyjuk menni a videót. Ez a Happy Wall, ahogy itt bemutatja éppen, Kopenhága központjában, ugye Happy Wall az boldog fal magyarul. Yeah, so all the plywood doors that you have is cut from the amphi stage, and then people can go and then they can flip them and draw and paint what they want by flipping them like that. Szóval ez a hatalmas installáció, amit itt látnak, egy alapvető fekete háttér, színes lemezek vannak rajta. Ezek a színes lemezeket, ezeket az emberek forgatják, és a forgatással ugye vagy a fekete, vagy a színes oldala látszik, így szövegeket vagy üzeneteket tudnak kialakítani. Tehát gyakorlatilag ezt a hatalmas installációt, ami 14 hónapig kint volt Kopenhágában, ezt az emberek működtetik azzal, hogy forgatják a raklap lemezekből, vagy falemezekből készített installációt. Okay, I think we just skipped the video. It's not working. There's nothing to do about it. Yeah. Oké, we skip the video then. Akkor átugorjuk ezt a videót, mert úgy látszik, ezt nem tudjuk megnézni. De szerintem amennyire látszott belőle, az nagyjából jó pofa volt, ugye, hogy valahol ez ki volt állítva Kopenhágában. Én csak a fotót láttam, bevallom, és ott nem jött át a lényeg, hogy itt a feliratot azt a lakosok azzal, hogy forgatják a lapokat, azzal maguk alakítják ki. Szóval ez nem csak egy fekete felületre színes betűkkel fölfestett üzenet, hanem valami olyan, amit az emberek, hogyha ott forgatják és lapozgatják ezeket a lemezeket, akkor saját maguk tudják a feliratot kialakítani rajta. So I saw the picture on your website without the video. I didn't realize that it's not a permanent text that you have on there, but it's actually the passerbys, the walkers, pedestrians. They can actually flip and they can change it all the time. Szóval ezt állandóan változott ez a felirat, mert valaki éppen kialakított egyet, gondolom lefotózta, én azt tettem volna legalábbis, hogyha kialakítok egyet, és aztán jött valaki más, valami mást írt ki közben, úgyhogy ez egy installáció volt. Yeah, for example, every morning there was a guy who had a shop for fixing mobile telephones, like a little shop, tehát and he would come. A környéken volt egy úriember, akinek volt egy üzlete, aki mobiltelefonokkal foglalkozott, ugye azokat szerelte, javítgatta. So he would come every morning and write the name of his shop really big all over the wall. wall. Ő például minden reggel odajött, és ebből a hatalmas felirattal a saját boltjának a nevét kiírta. Minden reggel. And people would use it for the political statements. Más emberek politikai üzeneteket írtak ki rá. Or to just draw silly or naughty drawings or like teenage stuff. Sokszor a tinédzserek azok ilyen, hogy mondjam, valamiféle pajzán feliratokkal látták el. Tehát amit a tinédzserek csinálnak.
It was in many different TV shows and music videos as the background. Nagyon sok TV műsornak és videoklipnek volt, zenei videoklipnek volt a háttere. And multiple times I got photos from somebody who had written, will you marry me, or something like this for proposals. És nagyon sokszor látott olyan fotókat, ahol valaki azt fotózta le, ugye ott kérte meg a mennyasszonyának a kezét mondjuk, és a hozzám jössze feleségül feliratot alakították ki rajta. It was 4 meters tall and 36 meters long. 4 méter magas és 36 méter széles volt ez a fal. And on one of the biggest plazas in Copenhagen, so az egyik legforgalmasabb téren Kopenhágában. So if you would have to buy that advertising space as a big company, you would have to pay millions of euros. A nagyvállalatok egy ekkora reklámfelületért sok millió eurót fizetnének reklámdíjként, tehát ez egy nagyon ilyen szempontból értékes és érdekes felirat lehetőség volt. So for me it was a lot the same as for when I was painting graffiti. Now I gave everybody the option to paint graffiti. Egy kicsit arra utalt, amikor graffiti művészként, ő firkálfalat, itt most adott egy legális lehetőséget mindenkinek, hogy firkálhassanak egy nagy falra. Sorry, the video is not working. Yeah. Nagyon sajnálom, hogy a videó nem működik. Then every place I went around in the world, I always saw mountains like this. Bárhova mentem a világban, mindenütt láttam hasonló hegyeket. And at the time I was working in logistic transportation company in Denmark. Ugye ekkoriban én egy logisztikai szállítmányozási vállalatnál dolgoztam Dániában. And they also had this mountain. És ez a hegy például az övék volt. And I thought, this mountain used to be a forest that was standing all around the world. És hát arra gondoltam, hogy ez a hegy valaha egy erdő volt, ami a világon bárhol lehetett éppen. And we cut down the forest and made it into pallets and boxes, and then we transported the boxes with goods, with products to Denmark. Tehát az egész világon, ahol ezek az erdők voltak, éppen ott kivágták ezt az erdőt, földolgozták, dobozokat és ládákat készítették belőle, megrakották árukkal, és ezeket az árukat elszállították a raklapokon Dániába. And then we made all the things into this mountain of scrap wood. És aztán mi dánok ezt a hulladékhegyet csináltuk belőle. And then I thought it would be beautiful if I was to make an army of sculptures built from this and put them in the forest around the world to protect the forest. És akkor arra gondoltam, hogy milyen szép is lenne az, hogyha egy hadseregnyi an army of my troll sculptures. Okay. Yeah. Tehát, hogy egy szobor hadsereget készítenénk ebből, amit utána a világban mindenfelé felállítanánk, hogy vigyázzon az erdőkre. And then I started. És aztán nekifogtam. This one here is called a Hector Protector, and it is in Puerto Rico. Ezt úgy hívjuk, ezt a szobrot, hogy Hector Protector, és Puerto Ricóban van. I went to Puerto Rico, and then I just drove around and talked to local people, and they gave me pallets that they were throwing out. Elmentem Puerto Ricóba, ott körbe jártam autóval a szigetet, találkoztam emberekkel, akik adtak nekem olyan faanyagot, amit ők kidobtak volna. My trolls, they love the forest, and they're afraid of the humans, and they're afraid of the cars. Az én trolljaim, ezek a kis szörnyek trollok, tehát az én trolljaim azok nagyon szeretik az erdőt, félnek az emberektől, félnek az autóktól. So this one is smashing the car. Szóval ez a troll éppen összezúz egy autót. And when I had to build this, I had no money to buy the car. És amikor ezt építettem, akkor természetesen nem volt pénzem, hogy megvegyek egy autót. So a local guy, he gave me his own old car that was broken down. Szóval egy helyi ember adta nekem az ő autóját, ami éppen tönkrement. And then I had to figure out how to smash the roof so it dented in. És azt kellett kitaláljam, hogy hogyan zúzzam úgy törjem össze a tetejét úgy, hogy az így nézzen ki ebben a installációban. And my friend said, Thomas, we use a hammer.
És egy barátom azt mondta, hogy Thomas, egy kalapácsot fogunk használni. No. Then my other friend said, Thomas, we use a stone. Egy másik barátom azt mondta, hogy Thomas, egy követ használjunk. No. Az sem. Then we went to the shop to buy some food. Elmentünk egy boltba, hogy élelmiszert vásároljunk. And I see 6 construction workers with an excavator. És akkor láttam, hogy van ott 6 olyan építkezési munkás, akik egy markolóval dolgoztak. So I stopped the car and I go out and ask them, can you destroy my car? Akkor leállította az autót, oda ment a munkásokhoz, és megkérte őket, hogy összetudnák, vagy tökre tudnák tenni az autót, le tudják rombolni az autómat? And they say, what? Micsoda, nem értették. And so I explained them, És aztán elmagyaráztam if they can nekik, take the excavator, hogyha ezt a markolót ezt föl tudnák emelni, and they say yes. és ebbe beleegyeztek. And then they start to do like this. És aztán igen, akkor mutatták ezt a kőpapírólós szerű, hogy 1, 2, 3. Because everybody wants to have the job to break the car with the Ugyanis excavator. egymás között összevitatkoztak, hogy kinek lesz ez a munkája. Mindenki szerette volna saját maga csinálni ezt. Then comes out the big boss in a suit. És akkor kijön öltönyben a nagyfőnök, And he tells the workers, gives me the keys. és akkor elkérte a kulcsot a munkásoktól. And then he went into the excavator and helped me to smash És the ő car. magának tartotta fönn a lehetőséget, úgyhogy ő szállt be a markolóba, és ő zúzta össze az autót. Yeah. So that's how we broke the roof of the car. Szóval így tudtuk betörni a tetejét, vagy összetörni a tetejét az autónak. Then they called me from Copenhagen and asked me if I could do 6 sculptures in Copenhagen. Akkor felhívtak Kopenhágából, hogy tudnék-e 6 szobrot legyártani Kopenhágának. And they told me we want to have them in front of the library, in front of the city hall, in front of the shopping mall, and I said no. És azt mondták, hogy akkor szeretnénk ezeket a városháza elé, egy bevásárló központ elé, City Hall, Shopping Mall, and what? And Library. and the library. És a könyvtár elé. És azt mondtam, hogy nem. I said no, they have to be hidden in the forest that they are protecting, and so they can show humans all the beautiful forest that we have around Copenhagen. Elmondtam nekik, hogy ezeknek az erdőben kell lenni, ahol elbújnak az emberek ellen, védik az erdőt, és az emberek, amikor kimennek, megnézik, akkor látják, hogy milyen szép az erdő. Now my wife is just gonna give me the book. Where's the cartoon book? Két könyvet hoztunk, azokat körbeadtuk, hogy nézegessék, de most a Thomas szeretne mutatni belőle valamit, hogy kéri vissza a könyvet egy pillanatra. So, and then at some point, because I used to be a rapper, mivel egy rap zenész volt valaha, so I learned how to write stories that were rhyming. Ezért megtanulta, hogy kell rímelő, verselő sztorikat írni, vagy történeteket rímekbe faragni. So I decided to write this book. Úgyhogy akkor eldöntöttem és elhatároztam, hogy megírom ezt a könyvet. And this troll here is the main character of this book. Ez a troll, amit itt a képen mögöttem látnak, ő a főszereplője ennek a könyvnek. And then it comes with a treasure map that it's wrapped inside. Egy kincskereső térképpel jön. Tehát a csomagoló anyag az egyben egy kincskereső térkép. So this is in 2022. This was all the trolls that I had built in Denmark. 2022-ben ez volt az összes akkori troll, amiket Dániában építettem. And all my stories are written from the perspective of the trolls. Minden történet, amit írtam, az a trollok szemszögéből készült. Írtam. So, for example, they look at the windmills and they see them as big metal flowers in the sea. Tehát például a trollok számára ezek a tengeri szélkerekek, a szélerőművek, ezek hatalmas virágok, amelyek kinőttek a tengerből. Yeah.
that is, and then inside all my books, valamennyi könyvem belsejében, now I have 5 books. most már 5 könyvem van, You have this riddle, egy ilyen riddle, egy ilyen rejtély, vagy mondóka, vagy vers, vagy minek mondjam ezt, találós kérdés, igen, egy ilyen találós kérdés van. and if you can solve the riddle, Hogyha meg tudják oldani ezt a rejtvényt, you find something special. akkor valami különlegeset találnak. Yeah. This troll here is in Colorado. Ez a troll Coloradóban, az Egyesült Államokban van. This here is from South Korea. Ez Dél-Koreából készült, ez a kép ez Dél-Koreából készült. When I came there, they had bought 300 new pallets from the pallet factory. Amikor jöttem, akkor hoztak nekem 300 vadonatúj raklapot a raklapgyárból. And I told them, this is not recycling. És elmondtam nekik, ez nem újrahasznosítás. And they told me, Thomas, these pallets are brand new, it's good quality. És megnyugtattak, hogy ezek vadonatúj raklapok, nagyon jó minőségűek. And I told them, no, you have to send them back to the factory. Mondtam nekik, hogy azonnal küldjék vissza a gyárba. And then I borrowed this car, it's a little Kia. És akkor ezt az autót én kibéreltem. And then I drove around with a translator and one of my friends for 5 hours, and we found 300 old pallets. És akkor 5 órán keresztül mentünk körbe a városban, és találtunk 200 régi raklapot egy barátommal és egy tolmáccsal. No matter where you go in the world, you can find a mountain of scrap wood. Akárhova mégy a világban, mindenütt tudsz találni egy hatalmas hegynyi raklapot, használt raklapot. Even if you don't speak the language and you go to South Korea, Még akkor is, ha nem beszéli a nyelvet, és Dél-Koreába megy, where it's really, really cold, ahol nagyon hideg van, and everybody burn wood for fire, és mindenki fával tüzel, tehát a fából készít tüzet, vagy melegszik. people prefer not to burn the pallets because the burn value is just not super high. Még ott sem égetik el a raklapokat, mert nem jó a fűtési értéke, a tüzelői értéke. So I think probably the same here. Föltételezem, hogy ugyanez a helyzet önöknél is. Then I decided I should make a map. Eldöntöttem, hogy készítek egy térképet, And I called it the troll map. és a troll térképnek hívtam. So here you can see all the different places where I have built trolls around the world. És itt láthatják azokat a helyeket a világban, ahol én már készítettem trollt, and I add something here. The closest to us is near Munich, Germany. Az az X, ami ott legközelebb van Magyarországhoz, az München mellett van Németországban, de az látszik, hogy egész Kelet-Európa az még üres. The whole Eastern Europe is empty. Yeah. Yeah, I would love to put one more X somewhere over here. Úgyhogy nagyon szeretnék oda tenni még egy X-et. Mi is nagyon szeretnénk. We would like that too. And what was I going to say? You made up this map? And you No, put the yeah. 2 weekends ago we had a tour in my studio in Denmark. 2 héttel ezelőtt volt egy stúdiónak hívja, hogy a műhelyét, tehát a műhely túrát vezettem Dániában a műhelyemben. And there come a man from Canada and his wife. Egy férfi volt ott Kanadából a feleségével. And he says, John Smith, 104 trolls, when he introduced himself. Amikor bemutatkozott, azt mondja, John Smith vagyok, és 104 troll. Because he had traveled around the world and found 104 trolls. Ugyanis ő a világot, amikor beutazta a világot, ő már 104 trollnál járt személyesen. Mármint a Dambo trollok közül már 104-et személyesen meglátogatott, mire meglátogatta a műhelyét. This picture here is of the troll in Chicago just before it ate the mother of my kids. Ez a troll, a chicagói troll, amit akkor fotóztam, éppen azelőtt fotóztam le, mielőtt megette a gyermekeim édesanyját. And you can see how the construction on the inside of the troll is made. Itt láthatják azt, hogy néz ki a belseje a trollnak.
This here is in Chongqing in China. Ez Chongqingben van, Kínában. And the hair is a big braided ponytail. És a haja az egy nagy copfba van fonva. That is made of the super big Chinese bamboo. Ez a haj, ez ilyen nagyon vaskos kínai bambuszból készült. It took 3 people to braid it because it was so strong. Olyan erős ez a bambusz, hogy 3 ember kellett ahhoz, hogy meg tudjuk hajlítani. This here is in Wyoming in the United States. Ez Wyomingban van, az Egyesült Államokban. And these 3 kids, they came and I was sitting in a kayak. Én egy kajakban ültem éppen, amikor ez a 3 gyermek jött. And these 3 kids came and I got the perfect picture of them walking across the bridge or the lake. Tehát éppen amikor arra kajakoztam, akkor jött erre ez a 3 gyermek, és egy tökéletes képet sikerült készítenem arról, ahogy ők átmásznak a víz fölött. The lake goes to a little island. Ott a tó egy kis szigethez vezet. This here is in Belgium. It is a big tower and a wizard type of troll. What a wizard? Yeah. Szóval ez Belgiumban van, ez egy nagy torony és egy varázsló típusú troll. This is my troll number 100. Ez a 100. trollom. And this one we made it extra secret. És ezt különlegesen titkossá, vagy extra titkossá készítettük. So it was a big treasure hunt, like I explained before, and it took people 3 weeks before anybody found it. 3 hétbe tellett, mire az első ember megtalálta. Egy nagy kincskereső akciót indítottunk ugyanis, tehát ez annyira titkos volt, nem tudták, hogy hol állítjuk föl. Mire a térkép alapján, vagy a játékban az első ember megtalálta, 3 hétbe tellett. I have learned that the bigger a secret is, the more people want to solve it. Megtanultam, hogy minél nagyobb titok valami, annál több ember akarja megfejteni ezt a titkot. So I like to make secrets because it's funny. Yeah. Igen, ezért szeretek titkot gyártani, mert ez jó pofa, vicces. Here you have a couple of more trolls. További trollokat látnak itt. This one is in Seattle. Ez a bal felső az első, a Seattle-ből, Washington állam, Egyesült Államok. It has a flute that is built from a piece of driftwood. Az egy olyan furuját fúj ez a troll, amit uszadékfából készítettem. And the chief from what is called the Mukulchuk tribe helped me build and decorate the flute. Tehát ezt a trollt, illetve ezt a furuját, amikor készítettem, akkor egy helyi indián törzs főnök segített nekem, a Mogulcsuk nevű törzsnek a főnöke segítette ezt a furuját kialakítani, illetve lefesteni, ha jól értettem. This one here is called the Bird King and has a crown of birdhouses and sits on a throne made of logs. Ez a Madár király nevezetű troll, ez egy hatalmas széken ül, ami banárodukból van kialakítva, and sits on a throne made of the tree trunks. Yeah, tree trunks. Igen, tehát a fa törzsekből készített széken ül, vagy trónon ül. And here is one riding on a car. Ez egy autón ül. Ezt én láttam valamelyik könyvben, amit itt éppen körbeadtunk, láttam oldalról is. Az azért jó pofa, mert ez egy domboldalban, egyébként nyilván áll, de úgy néz ki, mintha gurulna lefele az autó, és a rajta ülő trollnak lobog a haja hátrafele, tehát minthogyha száguldana lefele az autón. I just explained that from another perspective. If you look at it from the side, it looks like this car is running downhill, and the guy has his hair in the air behind him. Yes. Yeah. Now I have made 155 trolls. Hát mostanára 155 trollt készítettem. I believe around 30,000 volunteers has helped me build my trolls over the last 11 years. Az elmúlt 11 évben körülbelül 30 000 önkéntes segített nekem ebben a munkában. I believe that more than 15 million people have traveled and stood in front of one of my trolls. Több mint 15 millió ember utazott el, ment el valamelyik trollomhoz, és csodálta meg azt, vagy nézte meg azt. All of these experiences have been made by recycling hundreds of tons of trash.
És mindezt úgy értem el, hogy több 100 tonna szemetet használtam föl. And all of these people who have visited all of these experiences have learned a valuable lesson. És minden ember, aki eljutott valamelyik trollhoz, mindannyian egy nagyon értékes tapasztalatra tettek szert, valamit megtanultak. They have learned that something that is made of something old is just as good as something that is made of something new. Azt tanulták meg, hogy attól, hogy valami régi anyagból készítettünk, attól még az ugyanolyan értékes és hasznos lehet, mint az, amelyeket újból készítenek. This is my workshop in Denmark, Ez az én műhelyem Dániában, where I now have 21 people working in my workshop and my studio to help me. Tehát a műhelyemben jelenleg 21 ember dolgozik, és segítenek nekem. And both my workshop, all the buildings, and all of our salaries are all paid for by rethinking the value of our trash. És mindannyiunknak a fizetését, a megélhetésünket, a műhely fenntartását, ezt mind abból fizetjük, hogy az emberek újra gondolják a hulladéknak az értékét. We collect trash, we clean trash, we organize trash, and we Összegyűjtjük build a it into szemetet, exhibitions. letisztítjuk a szemetet, rendszerezzük a szemetet, és felépítjük belőle az üzletünket, illetve egy üzletet építünk belőle. You can see the building here is built with commercial billboards. Tehát látszik, hogy az épület mögöttem az kereskedelmi reklámhirdetésekből készült. I try not to buy anything myself, so I only wear recycled clothes and I cannot buy anything new, only recycled things. Tehát én magam is sem veszek soha semmit újonnan, a ruhákat is én mindig használt, valami újra hasznosított dolgot használok. Because I believe that in this world we need to have examples and heroes that shows us that old things are just as good as new things. Annak a filozófiának megfelelően él, hogy az egész életével azt igyekszik példázni, hogy az öreg használt dolgok azok ugyanolyan jók, mint az új dolgok. That is my mission, and that is why I'm sitting here today. Ez az én küldetésem, és ezért ülök én itt ma önök előtt. Thank you. Köszönjük. Bevezetésben elmondtam, hogy akkor itt ezek szerint nem is egyedül hódműző Vásárhelyről, én hogy kerültem Dániába, és hogy kerültem kapcsolatba először a Dambo szobrokkal, majd e-mailen keresztül, ugye az ő weboldalán keresztül a céggel, illetve utána csak a tegnapi napon személyesen is Thomas Damboval. I just explained how we got in touch after visiting Denmark, etc. So, tegnap mondott még egy történetet, ami föltett. Mielőtt beszélgetünk, én ezt elmondom, mert ez annyira tetszett, sőt utána néhány. I give them some stories how you explain me how you came up with certain ideas, the ones that I really like. Szóval az egyik ilyen nagyon aranyos történet, ami csak alá támasztja azt, amit itt most hallgathattak. Az Egyesült Államokban egy városban, the lampposts, which city was that in the US? Yeah, light fixtures. Light fixtures. Yeah. That's in, I think you paid. Which city was it? That's in Milwaukee. Milwaukee. Yeah. Tehát közép-nyugaton, északon, Amerikában, az Egyesült Államokban, Milwaukee-ban megbízták, hogy készítsen ott egy trollt, egy szobrot. És amikor oda látogatott, sétált, ötleteket gyűjtött, akkor látta, hogy éppen lecserélik a lámpaoszlopokat, kandelábereket, és a régieket összegyűjtötték, számára úgy nézett ki, azok a régiek teljesen jók. Nem értette, hogy miért cserélik le. És akkor volt egy ötlete, megálmodta azt a trollt, amely mint egy virágot, egy ilyen lámpa oszlopot leszakít, és megszagolja. Mint egy pitypangot mondjuk, oda tart az orrához. A másik kezében van egy csokornyi lámpaoszlop, mint egy csokorvirág, és a réten, a parkban előtte ott vannak még, mint a réten a virágok, ott vannak ezek a lámpaoszlopok, amelyek még mindig működnek. Némelyik már le van szakítva, az félbe van törve. Szóval ezt a trollt megálmodta, és elmondta nekik, hogy ő ezt javasolja, hogy egy ilyet csináljanak. Egy feltétellel vállalja, csak hogyha ők nem cserélik le a lámpaoszlopokat, hanem megmarad a régi. A város megsporolt néhány $100,000, ő elkészítette nekik ezt a trollt, és ez egy jó pofa. Is it already done?
In Milwaukee, is it finished or is it just the No, idea? it's in You May. sold the idea. In Tehát May. ez még folyamatban van, ez a projekt még nem készült el, de mondom, nekem annyira tetszett ez az ötlet, hogy milyen jó pofa az, hogyha egy ilyen troll, egy óriás, mint a virágokat szedi le, a lámpaoszlopokat szedi össze. Szóval nekem tetszett. És itt most a mai napon is tanulja voltam, hogy hogyan dolgozik. Megosztotta velem, ezt remélem, hogy nem fogja valaki más megcsinálni, csak azért, mert én kibeszélem. De mondta, hogy van egy ilyen ötlete, hogy például egy ilyen troll, az egy földön lévő lyukba néz bele. Mint hogyha egy tó lenne ez a lyuk, egy vízfelület, és magát nézni, a tükörképét nézné benne, de a lyukban belül a tükörkép az egy másik troll. Tehát nem egy vízfelület lenne, hanem a lyukban benn van egy másik troll, és az néz vissza rá. Tehát a tükröződés is egy igazi troll. Szóval mindenesetre nagyon érdekes látni azt a kreatív munkát, ahogy ő dolgozik, ahogy ezekkel a tényleg fantasztikus, nagyon jó ötletekkel jön. Azt a könyvet tényleg lapozgassák, nézegessék, interneten nézzék meg, Thomas Dambo, fantasztikus, kreatív, nagyon jó ötletei vannak, nagyon jó pofák, úgyhogy ezért is hívtuk meg, és ezért szeretném, hogyha valami jó pofa lenne itt Vásárhelyen is. I just explained two of your ideas. One is the troll in the Milwaukee project, the other one, the one looking in a hole, and another troll looking back. Ah, yes. How you came up with this idea and how your creativity is working, basically. Oké, akkor most én kérdésekkel készültünk, beszélgettünk Alexával, Thomas feleségével, hogy mik azok a pontok, amikről leginkább érdemes lenne beszélnünk ahhoz, hogy jönnek itt Vásárhelyen, illetve Magyarországon minél többen. Ne csak ezt a környezettudatos gondolkodást, a fenntartható fejlődést, hanem személyesen Mr. Dambót is megismerjék, és esetleg kedvet kapjanak ahhoz, hogy Magyarországon is, akár Vásárhelyen is legyen egy ilyen szobor. So, you told us a lot about your life. Is there any part that you think would be important to understand? You explained, you answered already many of my questions, which I got also from your wife. So, is there anything that we missed? What could be also, as a piece of a puzzle, complete the story of Mr. Dambo or Thomas Dambo? For example, how did you come up with your name? Ah, yes, my name, I can tell you about that. A Dambo az egy művésznév. Úgyhogy mondom például, hogy van-e olyan rész, amit kihagyott még a bemutatkozásából az életéből, esetleg, hogy jött a név? So do I need to use the microphone? I think I can do it. It's better because still half of the people So understand my name, English. Dambo, is D-A-M-B-O, and in Danish, the punctuation for ADHD is really similar to my name. ADHD. Oh, that's the sickness. The hyper disorder. Yes, okay. Tehát az ADHD, Magyarországon is mondjuk sokszor szerintem ezt az ADHD-t, úgyhogy sokan már ismerik, ugye ez a disorder, ugye Attention Deficit Disorder. Yeah. Szóval ez a figyelemhiányos fejlődési rendellenesség. Szóval ő, ahogy írja a Dambót, azt dánul nagyon hasonlóan rövidítik. So when I was 18, 19, my friends started calling me Dambo because I was always building this one, painting this one, writing a rap song. And igen, tehát annyira hiperaktív volt, hogy a pajtásai 18-19 éves korában őt elkezdték Dambónak hívni, emiatt, hogy hiperaktív volt. So it became my rap name, it became my graffiti name, and így it lett became my először artist a name. rap művész neve, majd a graffiti artist neve, és végül a művész neve. Okay. Yeah. Very interesting. It was a good question. Yeah, it was actually Jan perfect. answered it. Very interesting for us. So tell us a little bit about your artistic vision. We already saw how you come up with this. But for example, what is the story behind the trolls? Why trolls? So how did you come up with the idea of trolls? Yeah. Tehát a trollok, mint ötlet, hogy jött vajon? So for me, the trolls is the unspoken voice of the animals and the plants. Tehát számára a trollok azok a növényeknek és az állatoknak a ki nem mondott szavait jelképezik. What would the animals and the plants say, or what are they thinking, if we would understand what they are thinking and saying about us humans? Vajon mit mondanának, mit szólnának az állatok és a növények, hogyha mi emberek megérthetnénk az ő hangjukat? Mit gondolnak, mit mondanának, mit gondolnak rólunk emberekről? I think they would think that we are the invasive species. Én úgy gondolom, hogy ők azt gondolnák, hogy mi vagyunk a minden invazív faj. Ugye most ezt az invazívot mondják, ami
elpusztítja a helyi, a lokális életközösségeket, és leural valamit. Ugye most nálunk ugye van ilyen poloska, katicabogár. Nem, a poloskából tudják, hogy van az a zöld színű, az a Kínából importált, és az mindent leural itt, vagy a katicabogárból, a miénk az volt a 6 vagy 7 pöttyös, ugye, és aztán van ez a harlekin katica, ami meg az invazív faj, de ugyanígy nálunk az akác is invazív faj, bár annak idején pont a futóhomokat akarták az Alföldön megkötni, és azért telepítették be, de az nem őshonos Magyarországon az akác, és az is egy invazív, egy kipusztíthatatlan faj. Szóval Mr. Dambo éppen azt mondja, hogy valószínűleg ezek a trollok, ahogy a növények és az állatok is, bennünket egy ilyen invazív fajnak tartanának némi joggal. I think you're right. Yeah, I think they would say that we are dangerous and that we know a dangerous type of magic. Aha. Szerintem ők nagyon veszélyesnek tartanánk minket, és azt gondolnák, hogy mi valamiféle veszélyes varázslatot tudunk. So and by magic I mean like if you are an animal, you would probably think that this is magic, that this is magic, that our phones are magic, and that flying to the moon is magic, and you would be really, really scared. Azt gondolom, hogy ha állatok lennénk, akkor azt gondolnánk, hogy a projektor, a mikrofon, a telefon, meg a holdra szállás az az igazi varázslat, és hogy ezek nagyon félelmetes dolgok. So I like in my stories to flip the narrative so that the humans become the bad guys and that the trolls and the nature becomes the good guys, because I think it opens our eyes for who we actually are as humans. Szóval az én meséimben, az én történetemben én igyekszem megfordítani a történetet. Ezekben a történetekben az ember a rossz fiú, a rossz szereplő. Humans are the bad guys because... We are the bad guys because we take all the resources and push the nature away. Mi vagyunk a gonosz szereplők, mert hogy mi vagyunk azok, akik leuralják a természetet, és eltaszítjuk magunktól, meg kihasználjuk, kizsákmányoljuk a természetet. And then I also just think it's a funny way to write a story where everything is upside down and Ezen kívül úgy gondolom, hogy ez egy vicces, jópofa dolog, hogyha egy történetben minden fordított fonákul van. And then of course trolls, they in the stories that I grew up with, that my mother would told me, trolls would always be in those stories. And and you know trolls from fairy tales and from movies and like that. So it was a logical thing for me to use something I know and then turn it into my own. Az édesanyám meséiből, de a filmekből, hollywoodi filmekből akár ismert trollok, azok régi ismerős szereplők voltak, és úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jópofa dolog lenne, hogyha ő a történetében ezt megfordítaná, és a saját történeteit ezekkel az ismerős szereplők segítségével mondaná el. But I think all cultures around the world, they have different mythical creatures that lives out in the woods and lives out in nature. Valószínűleg minden kultúrában vannak ilyen mitikus szereplők, az erdőben élő kis szörnyek, és a többi. Ugye az előbb talán nem elfelejtettem azt is elmondani, hogy ugye ezek általában negatív szereplők voltak, és ő megfordította, és az ő történetében ezek a pozitív szereplők. So for me it's not so important if we call them giants or if we call them Bigfoot or if we call them trolls. Nem az a fontos nekem, hogy hogyan hívjuk őket, yetinek, vagy Bigfoot, ugye ez a nagylábúnak, vagy trollnak. Az minden egyes kultúrában megvannak ezek a figurák. For me it's the stories that they tell and the message that I can make them bring. Nekem az a fontos, hogy milyen üzenetet hordoznak, illetve milyen üzenetet tudnak átadni, milyen történetet mesélnek el nekünk. Okay, very good. So let's talk about, because we agreed that this presentation would normally last about an hour and a half, so megbeszéltük, hogy kb. 90 percig tartana ez a beszélgetés, úgyhogy most így az utolsó harmadra ráfordulva egy kicsit gyakorlatias kérdésekkel, more practical questions. So you mentioned that just in the United States you have 39 trolls and about 1.5 million people visited these trolls last year, and globally it makes about 5 million visitors a year, and you said some of these numbers. So what is the significance and what do communities experience where you install a new troll? So you have these statistics. What is the effect on the community and what is the impact on tourism? Well,
Ugye, bocsánat, lefordítom a kérdést is, tehát hogy az a kérdés, hogy milyen, ugye mondta ezt, hogy 1,5 millióan látogatták meg az Egyesült Államokban, 5 millióan látogatták meg globálisan, csak a tavalyi évben az ő trolljait, hogy mondom, gyakorlati kérdéssel kezdjünk, ugye mik azok a hatások, amik gazdaságilag, turizmusra, illetve a helyi közösségekre kimutathatóan jelentkeznek egy ilyen troll létrehozásakor. For me, my mission is to show as many people as possible that trash is a treasure. Tehát az én misszióm, az én küldetésem az az, hogy minél több embernek megmutassam, hogy a hulladék az valójában egy kincs. And by showing that you can make something out of something discarded that was a problem, trash. Tehát korábban egy probléma volt, valami szemét, amitől megszabadultak, ami nem kellett, amit el kellett takarítani. And then make it into something that can compete with something that is like something like a big building or a big festival or a big TV production or something like that. We show that we don't need to burn new resources to create new experiences. We can do it from what is already there. És hogy ezeknek a felhasználásával mi ugyanúgy, mint amikor valaki más mutat be valami új tévésorozatot, egy új filmet, vagy egy fesztivált, vagy egy műalkotást, vagy egy épületet, tehát amikor valami újat alkotnak ezekből, akkor ehhez nem kell új dolgokat felhasználni, hanem már olyan meglévő anyagokat is lehet használni, ami már létezett, már egyszer megalkották, felhasználták. And of course, these are the people who come to visit. They, I hope they get good experiences and they get like joy in their eyes, and they probably also will buy an extra ice cream when they come to visit. És igen, ugye az emberek szemében ugye a gyönyör, az öröm, ez az egyik, ami pozitív következmény, de egyébként persze azok az emberek, akik meglátogatják, azok lehet, hogy utána egy jégkrémet is vásárolni fognak. It has become like so when I built one, if I build one here, then the people from here, some of them will then go and find the one in Munich. But the people from Munich will maybe also go visit the one here. If they go to Budapest, they look in my map and then they come over here. Tehát például amire gondolok és amit tapasztalnak is, ugye, hogy ha itt most építünk egyet Hódmezővásárhelyen, akkor azok az emberek, akiknek ez tetszik, azok lehet, hogy legközelebb, amikor elmennek Münchenben mondjuk, meglátogatják a trollt, az ottani trollt is megnézik. De ugyanígy azok az emberek, akik már jártak Münchenben, vagy esetleg ott élnek, ismerik a trollt, hallanak róla, hogy itt is van egy, akkor eljönnek ide, hogy megnézzék azt. Vagy például egy turista Magyarországra érkezik Budapestre, akkor megnézi a térképet, és látja, hogy Hódmezővásárhelyen van egy troll, akkor le fog utazni ide Hódmezővásárhelyre, hogy megnézze azt. Igen, köszönöm. Tehát nyilván itt a turizmusra kifejtett hatás miatt kérdeztem meg ezt, és számunkra nyilván azért érdekes, azért beszélgetünk erről, mert én azt gondolom, hogy ez a két haszna mindenképpen lenne. Az egyik a turizmusra a haszon, másrészt remélhetőleg a helyi közösségnek az értékrendjét is pozitívan befolyásolná. So you mentioned that when you create these trolls, then you engage the local community. You also work with local people. You mentioned 30,000 volunteers. So how do you engage with local volunteers, and why do you need local volunteers? What is the interaction between you and your team and the locals? Yeah. Szóval, hogy mi a kapcsolata ugye a helyi önkéntesekkel, említett, hogy 30 000 önkéntessel dolgozott eddig ugye a 11 év alatt. Nyilván bennünket az is érdekel, hogy mi ez a kapcsolat, hogyan jön létre ez a kapcsolat, mi az együttműködés lényege. So, for example, I make a sculpture last year in Denmark that is hiding under a big blanket. Tehát például készítettem Dániában tavaly egy olyan szobrot, ami egy nagy pokróc alatt bujkál. A blanket like almost as big as this room. Tehát egy olyan takaróról van szó, ami körülbelül akkora, mint ez a szoba. And the blanket is made by collecting awnings. Outside of the hotel, you have like a cover that you can sit under so it doesn't rain on you. Sometimes it's red, sometimes it's striped in different colors. It's plastic? It's a nylon. Nylon. Yeah. Szóval ez a pokróc, ez a takaró, ami alá rejtőzködik ez a troll, vagy ami alatt próbál elbújni. Én láttam a fotót egyébként, úgyhogy tudom, miről beszélek, legalább én. Yeah, if you can find the photo. Igen, Alexa mindjárt megmutatja a fotót. Szóval ez a pokróc, ami alatt a troll van,
ez valójában nylon, hát ugye nylonból, műanyagból készül, olyanok, amit például a hotelek vagy üzletek előtt ilyen napfénytetőként használnak, különböző színes műanyagból készül, esőbeállók, tetők, igazából egy ilyen anyagból van, vagy ilyen anyagból. So we collect all this recycled old awnings, and then we have a workshop where we cut all of it up and make it into one big patchwork blanket. Tehát, hogy ezeket a használt tetőket, vagy napfénytetőket, ezeket mi mind összegyűjtöttük, a műhelyünkben ezeket fölvágtuk, és egy nagy patchwork-é illesztettük össze. Tehát egy ilyen pokrócot, színes pokrócot alakítottunk ki belőle. Then also local volunteers have helped me collect all the wood for this sculpture. Azt szintén helyi önkéntesek segítettek nekem, hogy összegyűjtsék a helyi hulladékfát, amiből ez a szobor készült. And they helped me build the sculpture. És itt abban is segítettek, hogy megépítsük ezt a szobrot. Somebody every day helped cook food for all the volunteers. Például volt valaki, aki az önkéntesek számára minden nap főzött valamit enni. And so many people want to help, so had to come up with more jobs for the volunteers. So now we also have every day a cake baking volunteer. És hát nekünk az egyik feladat volt, hogy ellássuk munkával azt a sok embert, aki jelentkezett, hogy valamit tenni szeretne, úgyhogy létrehoztuk azt a pozíciót, hogy valaki arról gondoskodott, hogy minden nap minden dolgozó ember kapjon süteményt. I try to make it into an event where me and my team, together with who from the city who wants to help, we together make something spectacular with the recycle mission. Tehát azt igyekszem ebből egy eseményt kreálni, hogy a mi csapatunknak a helyi emberek segítenek, és együtt kialakítunk valami újat, közösen alkotunk valami helyit, jelentőset. Yeah. Köszönöm szépen, thank you. So, there it is, yeah. Szóval így néz ki ez a takaró. Ez tehát ugye úgy néz ki, mintha egy pléd lenne, de ugye ez műanyagból, újra felhasznált műanyag tetőkből készült. There's a local lady who owns a factory where they make curtains. Volt egy helyi asszony, akinek volt egy gyára, amik függönyöket gyártottak. So because I speak to her, this is how the whole idea starts with making this blanket, because I know she has all the machines to make a big blanket like this. És ennek a hölgynek, a függönygyáros hölgynek meg volt minden olyan gépe, amivel például egy ilyen pokrócot létre lehet hozni, le lehet gyártani, és az ötlet is onnan jött, hogy vele beszélgettem erről. Most of my projects, they start with either a location that inspires me or something that was supposed to be thrown out that inspires me. In this case, it was the nylon. Tehát a legtöbb projektem az úgy indul, hogy beszélgetünk valakikkel, helyiekkel, vagy a helyszín inspirál és ihlet meg, vagy pedig az a kidobott anyag, amit fel kéne használni. Ezzel esetben az utóbbi történt, tehát itt ez a nylon műanyag anyagok voltak meg, és ebből jött az ötlet. Thank you. Also, you work in different cultures, different countries. Does your art changes when you go from one culture to another in South Korea, United States, Australia, Chile, Puerto Rico? So does the local folklore and art and traditions have any impact on your art? Van-e valami hatása a helyi kultúrának, a helyi szokásoknak, a helyi művészetnek arra, hogy milyen műalkotásokat készít Egyesült Államoktól, Ausztráliáig, Dél-Koreától, Chileig, Puerto Ricóig, tehát hogy változnak-e valamit az ő alkotásai a helyi kultúra függvényében? It changes every time because if I find nylon and somebody has like a sewing factory, then I will be inspired by that. Or if I'm in China where they have bamboo and a special technique to split the bamboo, I use that. So like this, it's always local. Tehát egy része ennek az alkotásnak mindig helyi, ez mindig helyszínről helyszínre változik. Ahogy említettem például itt az, hogy valakinek van egy olyan varrógépe, amivel ezt a nylont föl lehetett dolgozni, és ez inspirálta ezt a szobrot, de ugyanígy Kínában például a bambusznak a helyi felhasználásából jött az ötlet, és abból készült ugye a copja annak a szobornak,
Tehát mindig valami helyi van benne. Ezek a kiegészítők, ezeket mindig helyben állítják elő. All right. So also a little bit about the process of how you develop these pieces of art. Yeah, you want to say it? Thank you. Ő emlékeztet engem, hogy le kéne fordítsam magyarra, bocsánat. Igen, tehát kérdeztem, hogy mondjon nekünk valamit arról a folyamatról, a procedúráról, ahogy ezek a szobrok készülnek. So I always come for a meeting, just like we have been today and yesterday. Mindig egy találkozóval kezdjük, ahogy tegnap és ma itt a helyszínen is. And I try and find a good place for the sculpture, and I try and also figure out if I can find some stream of waste that I can in some way incorporate. Ugye először is egy helyszínt szeretnénk találni, tehát lehetséges helyszíneket nézek meg, de ugyanakkor olyan anyagokat is keresek, amelyeket föl lehet használni, tehát hulladékanyagok, amik inspirálnak, amit föl lehet használni, tehát amit be tud építeni a munkájába. Itt annyit szeretnénk megérezni, hogy mi itt holnap, ma még a helyszíneket néztük meg, de a holnapi napon például a mi saját önkormányzati cégünknek a hulladék telepére fogunk kimenni, és megnézzük, hogy ott ha van valami, ami őt megihleti. De hogyha már itt... Borosládak például. Szóval, de hogyha már itt tartunk, akkor itt van ez a gyönyörű közönség, hát ha önöknek valamelyiknek van akár egy olyan függöny varodája, ahol majd ilyen, most csak vicc, nyilván ilyen már van, de hogy ha valakinek van olyan anyag, nagy mennyiség, amiből ha inspirálódna Dambo úr, akkor kérem, hogy senki ne titkoljál, maradjon itt a beszélgetés után, és jelezze, hogyha van valamilyen ötlete, ha ez inspirálja. Tehát nyilván most a helyszíneket néztük, és holnap pedig megpróbálunk anyagokat is keresni itt helyben. Ha valakinek van ötlete, valami felhasználható, újrahasznosítható anyag, akkor kérem, ne titkolják el, és köszönöm. I just phrased an appeal to them. If anybody has any, like the nylon, or anything, bambusz, hogyha nagyobb mennyiségű bambusz van, amit nagyon gyakori. So anyway, if somebody has any material that they could offer, then they shouldn't hide it from you. Yeah. And so then when I have my direction of my concept, I take photos of myself. In this case, I was sitting in my living room, together with my two one-year-old sons, and then playing hide and seek and trying to figure out how this position of this sculpture could be, and then my wife took photos of me. Szóval az egy érdekes lépés szerint nekem, hogy amikor már megvan ez a helyszín, ez a koncepció, valamit kitaláltam, akkor utána a következő lépés, amikor ezeket végig gondolom, akkor magamról készítek fotókat. Tehát például ehhez a szoborhoz az akkor egyéves iker gyermekeimmel játszottam, és megpróbáltam bujócskázni, és arról a folyamatról készített a feleségem fotókat, ahogy a gyerekekkel megpróbálunk például egy ilyen pokróc alatt elbújni. And then I built the head. Utána elkészítem a fejet. I built the head in my studio because it takes a long time and requires a lot of concentration. Tehát a fej kialakítása az tart a legtöbb ideig, nagyon komoly koncentrációt igényel, ez egy nagyon finom és nagyon fontos munka. Ezt Dániában, a műhelyemben gyártjuk le. And then we transport the head to the location where we built the sculpture. Utána ezt leszállítjuk, ezt a fejet az adott helyszínre. Most itt tessék elgondolni, hogy Ausztráliától Amerikáig szállítják Dániából. And then first we build a tower that is laying down. Tower. Utána készítünk egy tornyot, ami fekszik. And then we put the head on the tower and stand the tower up. Utána felerősítjük erre a toronyra a fejet, és felállítjuk a tornyot. And then we make sure that the head has the right position on top of the tower. Utána beállítjuk a megfelelő pozícióba, irányba ezt a fejet a torony tetején. With a special technique that I have named the lollipop technique. Ezt a nyalóka technikának elnevezett különleges módszerrel szoktuk beállítani. Because when we stand the tower up, inside the head we have a stick to still be able to rotate the Amikor head. fölállítjuk ezt a tornyot, és ott van rajta a fej, akkor a fejen belül van egy olyan rúd, aminek a segítségével még tudjuk változtatni a pozíciót.
Then we never use any concrete, and we minimize our metal to keep our CO2 footprint as small Soha as nem possible. használunk semmilyen betont, és a fém felhasználást is minimalizáljuk, hogy ezáltal a CO2 kibocsátásunkat, a karbon lábnyomunkat csökkentsük. So if it's a big troll, either we build a shelf inside the tower and then put like soil or stones or sand on it to make a foundation that by weight holds it down. Tehát például, hogyha ez egy magas szerkezet, akkor egyfajta polcrendszert vagy polcot készítünk, és a polcokra földet, köveket hordunk, ennek a súlya tartja pozícióban, vagy kiegyensúlyozottan, ugye egy súlypontot ad a szobornak, hogy ne boruljon föl. Or if it's a really, really big one, then we use what is called a helix screw foundation. És hogyha ez egy igazán nagy, akkor ilyen helix, tehát ilyen hullám alapot építünk. Helix screw. Tehát egy ilyen csavar alapot készítünk neki. It's a technique so that if you in the future remove the sculpture, you don't have the problem of having a big piece of concrete inside the forest floor. Ez azért fontos, mert hogyha egyszer később majd ezt eltávolítják, ezt a szobrot onnan, akkor az erdőnek a közepén ne legyen egy nagy beton talapzat. And then once this is strong and stands there, I start building the sculpture around the head. Amikor már ez a fej, illetve torony áll és stabilan áll, akkor kezdjük a szerkezetet köré építeni. A fej, illetve a torony váz köré. And then 2 weeks later, it's finished. És akkor egyszer csak 2 hét múlva kész van. Easy. Egyszerű. Yeah. And then you do it 150 times. És utána 155-ször csinálják ugyanezt. And this has been a lot of fun. És nagyon sok öröm volt, öröm volt ebben. Yeah. Oké, szóval most én azt gondolom, én nekem a kérdéseimre időközben én választ kaptam, úgyhogy in the meantime, during your presentation, I already got answers for most of my questions. Yeah. We can also take a question if somebody has... Exactly. Yeah. Szóval most a közönség fog kérdezni, úgyhogy tessék parancsolni. Dalma. So she understands that the impact on tourism. És ugye nem volt mikrofon, tehát önöknek is hangosan elmondom, hogy a turizmusra, a látogatottságra vonatkozó adatok azok könnyen mérhetőek és kimutathatóak, hogy egy ilyen Dambo szobor fölállítása után mennyivel több látogató érkezik az adott közösséghez. De vajon mérte ezt valaki, hogy hogyan változott a környezet tudatosság, vagy szóval a újrafelhasználás mértéke és a többi ezekben a közösségekben? So you measured, obviously, the impact on tourism and the number of visitors to your sites, but did you measure, or do you have any idea on the impact of your philosophy on recycling and habits of the local community? That's a hard thing to measure, but elég nehéz mérni. But I can see many other artists that is imitating my style. De látok nagyon sok olyan művészt, aki az én stílusomat utánozza, vagy másolja. My work has been featured in hundreds and hundreds of different type of publications. A műveim azok sok száz különböző kiadványban szerepeltek már. I have spoken to at least 150 different school teachers who I have spoken to personally, who have taught about my work in their schools. Én magam személyesen legalább 150 olyan iskola igazgatóval beszélgettem, akik az én műveimet felhasználva tanították a gyermekeket az iskolákban. One of my new exhibitions was just featured on what is called the Times Top 100 magazine list for the best places to visit in the world. Az én munkáim azok most már szerepeltek a Time Top 100-as legjobb meglátogatandó hely listáján. Where it stands right next to a gigantic concrete museum or a big metal bridge or a new hotel in glass or
ahol hatalmas üvegpaloták, betonstruktúrák, fémszerkezetek mellett szerepelnek az én művészeti alkotásaim vagy szobraim. So for me, to have that voice of this project that is made with volunteers and of trash and have it featured next to the biggest other exhibitions in the world, that is the statement, and I know that has an impact. Tehát azt gondolom, hogy egészen biztosan van hatása annak, hogy ezek mellett a drága, bonyolult, stb. Szerkezetek mellett szerepelnek az én munkáim, amik szemétből, hulladékból készültek önkéntesek segítségével. There is so many of the celebrities today that promote the values of expensive cars and money and makeup and plastic jewelry and expensive champagne. A világban olyan sok celeb van, akik a drága autók, luxusautóknak, a make-upnak, a drága köveknek a világát képviselik, illetve azt promotálják. Drága pezsgő. Increasingly we live more and more inside the computer. Egyre inkább, ha úgy tetszik, egy nagy számítógépen belül élünk. Az életünk egy számítógépen belül zajlik. I'm trying to provide an alternative to this. És én pedig egy alternatívát próbálok kínálni ezzel szemben. If we all live inside the computer and only care about money, tehát hogyha mi mind egy nagy számítógépben élünk, és csak a pénz érdekel bennünket, nobody will care about the natural world because we never then see it. Akkor senkit nem fog érdekelni a természeti világ, mert soha senki nem fogja azt látni. So I hope that my work can provide hope. Azt remélem, hogy a munkám reményt ad. Ja. Momó, utána Túri Csaba, és utána Kati néni. Két kérdésem lenne. Az egyik az, hogy csak fa alapanyagokból dolgozik, vagy dolgozik műanyagból is. Ez lenne az egyik. I have two questions. Number one, do you only use wooden material, or do you also use plastic, for example? Tehát csak a mikrofon miatt mondom el még egyszer mindenkinek, tehát a Momó egyik kérdése az, hogy csak faanyagokkal dolgozik, vagy műanyagot is használ. That was the first question. Yeah. The only, as a kid, I loved to build in wood. Gyermekként én nagyon szerettem fából építkezni. Wood is probably the best material we have on this planet to build with. A legjobb építőanyag a világon valószínűleg a fa. Because it grows right out of the ground. Ugye ez a földből nő ki. And it rots and becomes fertilizer. És utána elrohad, és megtermékenyíti a földet. So when you work with wood, hogyha fával dolgozol, the leftover, the sawdust and all the particles you create is not a problem. Ha fával dolgozol, akkor a maradék, a hulladék, a fűrészpor az egyáltalán nem jelent problémát, hiszen az eleve újra felhasználásra kerül. So I like to work in other materials than wood, but wood is the best for us to build anything in. Tehát én nagyon szeretek más anyagokkal is dolgozni, nem csak a fával, de a fa egészen biztosan a legalkalmasabb és a legjobb ebből a szempontból. Wood is what brought the human civilization. Basically, everything was made in wood until, I don't know, 150 years ago or something, right? So. Tehát mondjuk akár 150 évvel ezelőttig a fa volt a legfontosabb építőanyag, szinte mindent fa felhasználásával építettek. And also when you work with volunteers, wood is the tools that you use for wood is not super toxic or dangerous. Like if you work in plastic or in metal or in concrete or in fiberglass, the tools and the fumes that comes from working with it becomes much more dangerous. És hát mi önkéntesekkel dolgozunk, úgyhogy arra is tekintettel kell lenni, hogy ha fával dolgozik valaki, akkor az ártalmatlan, nem veszélyes az önkéntesekre, nem kell semmilyen különleges technikát használni, nem mérgez, nincsen olyan füstje, amivel balesetet lehet okozni. Ugye ezzel szemben, amikor valaki betonnal, fémmel, festékkel, műanyagokkal dolgozik, annak lehetnek ilyen ártalmas hatásai a munkásokra, akik azzal dolgoznak például. So when I, for example, built like this rabbit, tehát például, amikor ezt a nyulat építettem, we could not cut any of this plastic out in nature because the sawdust would be plastic dust.
This is made of plastic? Yeah. Tehát ezek szerint ez a nyúl, ez műanyagból van, és ugye az egy hátrány volt, hogy semmit nem tudtunk lefaragni az anyagokból, mert az műanyag hulladékot eredményezett volna ott az erdőben. Tehát nem tudtak semmit lenyesni, levágdosni ebből. So I prefer wood, but sometimes I will also do other things, but it just becomes much more complicated if you want to do it in a clean and environmentally friendly way. Tehát ha szépen tisztán és környezetbarát módon akarunk csinálni valamit, akkor a fa a legalkalmasabb, ezért szeret inkább fával dolgozni, de dolgozott más anyagokkal is, ezek szerint ez egy műanyag hulladékból készített nyúl. So this is a plastic rabbit. Yeah. A másik kérdésem az lenne, hogy számomra eléggé sérülékenynek tűnnek ezek, pontosan azért, mert fából készülnek. A kérdésem az, hogy rongálásoknak milyen szinten vannak ezek kitéve, mert valaki azt gondolhatja, mint ahogy én is, hogy egy gyufa alá is fákjaként fog elégni. So also because of how you build these structures of wood, it also is very vulnerable. So people would think that if somebody just set up a match, lights a match, it would set ablaze the whole structure. So how sensitive it is for destruction, vandalism. So it doesn't seem very long life material longevity is not necessarily given. So I have made 100. Bocsánat, a többi, sorry, just a second. Yeah. Megint csak a mikrofon miatt ismétlem azoknak, akik nem hallották Momó második kérdését, tehát, hogy sérülékenynek tűnik azáltal is, hogy fából készül, hogyha valaki rossz akaró például akár egy gyufával felgyújtja, ugye, hogy ennek van-e veszélye, hogy ezek nem tartósak, nem kellően tartósak ezek a szobrok. So out of the 155 sculptures that I have made, abból a 155 szoborból, amiket eddig legyártottam, we have had almost no vandalism. Eddig szinte egyáltalán nem volt semmilyen vandalizmus. And I think it's because that I hide my sculptures so that you have to find them. És ez valószínűleg amiatt is van, hogy ezeket a szobrokat én eldugom olyan helyekre, ahol valakinek meg kell azt találnia. So my theory is that most people who makes vandalism, they do it in the second and not as a planned act. Az én elméletem, ami kialakult ez alapján, az az, hogy azok az emberek, akik vandalizmust követnek el, vandálcselekményeket követnek el, ezt spontán, a pillanat hatása alatt teszik, és nem pedig jól előre eltervelten. And one thing that I have learned, that I also told you today, is that all the different places that I have come in the world, every single place, the local people, they tell me, Thomas, in our city, the young people, they are the worst in the world. A másik, amit megtanultam, hogy minden városban, ahol vagyok, ott a helyi emberek azt mondják nekem, hogy Thomas, a fiatalok a mi városunkban a legrosszabbak. Igen, azt gondolom, hogy akkor thank you for the answer. Csaba. Igazából azt akartam, hogy védik ezeket a szobrokat, graffiti. Yes. Választ kaptam. He also wanted to ask you the same questions. How do you protect these things, the graffiti, the sculptures? But he thinks that you already answered that. Yeah. How do you protect it? For me also, it's okay that they don't last forever. Tehát számunkra az is teljesen elfogadható, hogy ezek a szobrok nem tartanak örökké. I think that us humans are obsessed with making things that last forever. Én azt gondolom, hogy mi emberek egészen, ez az obsessed, ez hogy mondanám magyarul, hogy megszállottan gondoljuk azt, ezt olyan kiemelten fontosnak találjuk, hogy valami örökké tartson, vagy nagyon sokáig tartson. Tehát, hogy ez egy ilyen mentális berögzöttség az embereknél. Things that last forever creates problems for the future. Igen, és azok a dolgok, amik örökké tartanak, azok problémákat jelentenek a jövő számára. So in the future there should be room for the future artist to make art about the problems of the future. And I will make so many sculptures, so if all my sculptures would last forever, they would probably be annoying for the future to deal with. Olyan sok szobrot készítek, hogy valószínűleg, hogyha ez örökké fennmaradna, akkor ez a jövő generációk számára majd egy problémát jelentene, és mi szeretnénk azt, hogyha a jövő problémáival majd a jövő művészei foglalkoznának.
I have made my sculptures now or this type of sculpture for 10 years. Ezt a típusú szobrot én most már 10 éve gyártom. And we can see that because people, they like them, they keep maintaining them. És azt tapasztaljuk, hogy mivel az emberek szeretik ezeket a szobrokat, ezért karbantartják őket, vigyáznak rá. So once people don't like them anymore, they will disappear. És amikor az emberek már nem fogják szeretni őket, akkor majd eltűnnek. And that's okay for me. És ez teljesen rendben van nekem. Köszönöm. Először Kati néni, Gyutai Katalin. Hogy szeretik ezeket a szobrokat mindig, akkor előreláthatólag meddig élnek. You suppose that everybody likes these structures, so how long do you think these structures for last? So for how many years do you plan as the lifespan for these structures? Megint csak a mikrofon miatt mondom el magyarul is a kérdést, hogy Gyutai Katalin volt képviselő asszony, azt kérdezte, hogy hány évre tervezik az életét ezeknek a szobroknak. Fából készült, so wooden structures. It depends what wood we build them for and where Attól we is build függ, them. hogy hol építjük és milyen fából építjük ezt. But I would think that in this climate here, I think that we can make something that can last probably for 10 years, and then if we maintain it, it can then last for 100 years. It depends how much you, but like for 10 years with really Tehát little ezen a maintenance. klímán, itt önöknél például, hogy ahogy mi építjük ezeket a fa szobrokat, ez mondjuk 10 évig tartana el. Hogyha azonban karban tartják ezeket, akkor 100 évig fognak tartani. Yes. Azt gondolom, hogy mi vásárhelyek tudjuk ezt, hiszen például kb. 15 évvel ezelőtt készült a pallósor, a Márti pallósor, ahol jártunk ma egyébként Tomasszal, és ugye mi most 2 éve talán, hogy felújítottuk ezt, és vastagabb, erősebb anyagból, szibériai vörösfenyőből készítettük, hogy azt a nedves környezetet ott az ártérben ezt jobban bírja, de láttuk, hogy előtte a 15 év alatt az tönkrement, ami ott volt. But it's the same if you look at a house, right? There is many wooden ez houses. ugyanaz, hogyha megnéz egy fa házat. Nagyon sok fából készült ház van. And these wooden houses that are like 500 years old are Vannak only olyan 500 faházak, years amik- old because we kept like liking them and taking care of them. A fából készült házak közül is akad 500 éves ház is, de az csak azért van még életben, mert valaki szerette és karban tartotta. Ja. Fejes Péter szintén volt képviselő. Elnézést kérek. Nagyon nagy tisztelettel és fantasztikusan nagy... So with great respect, azután, hogy ilyen fantasztikus dolgot kitalálunk. after such a thing that you came up with such a fantastic ideas, Botoz benne. but let me be the devil's advocate. Nagy szobrok. These are huge, big structures. Nagyon sok hulladék keletkezik, amikor a szobrokat készít. Probably you also create a lot of trash when you produce them. Az élet céljával tett ezt a filteredben, hogy If your life objective is to process trash, so what do you do with the trash that you create during the process? It is a provocative question, and sorry for it. Szóval Fejes Péter volt képviselőnk, Péter bácsi pedig azt kérdezi, hogy az alkotás során ezek olyan nagy szobrok, hogy óhatatlan, hogy maga az alkotás során is keletkezik hulladék, mi lesz ezzel a hulladékkal, és valaki, aki a hulladék felhasználásáért és nem annak keletkezéséért küzd, mit fog ezzel csinálni? First of all, it was trash when I took it. Tehát először is már akkor is szemét volt, amikor én magamhoz vettem. Often we take it from many different piles where this trash is not organized. Ráadásul nagyon sokszor különböző forrásokból szerezzük be, ahol nincs rendszerezve. And we make a big deal out of when we finish a project that then we have the metal and the plastic and the wood in different piles. És mi nagyon vigyázunk arra, hogy amikor befejezzük a projektet, akkor az a hulladék, ami visszamarad, azt mi rendszerezzük, külön rakjuk a fém, a fa, az egyéb hulladékot, és ezeket külön csomókba gyűjtjük. So that we can recycle it properly and not Tehát just for the landfill or for the burning. És ez így nem a szeméttelepre kerül, hanem mindegyiket megfelelő módon tudjuk újra felhasználni. And then, of course, we use our local connections to try and find somebody who maybe wants to have the leftover wood or the whatever there could be leftovers of.
és természetesen a helyi közösséggel együtt dolgozva mi vigyázunk arra is, hogy megtaláljuk azokat az embereket, akik ezt az anyagot utána fel tudják használni, újra felhasználják, akiknek szüksége van a megmaradt fára, vagy a megmaradt fémanyagra. So the worst case scenario is that we sorted the trash and legrosszabb borrowed it a little esetben bit. is csak kölcsönvettük a szemetet, és ezt rendszereztük. And the best case scenario is that we created something beautiful out of something that was just left to waste. A kedvezőbb forgatókönyv az pedig az, hogy mi ezeket az anyagokat, amelyek ott voltak, és senki nem használta föl, senkinek nem kellett, ezeket felhasználtuk, és valami gyönyörű szépet építettünk belőle. Van-e még kérdés közönség soraiból? Dalma ismét? Okay, so me as a mayor accompanied you and showed you around our place. Is it public? Is it possible to know which locations we visited and what was your conclusion? Megint csak Dalma megkérdezte azt, hogy ha már én, mint polgármester, a Dambo úrral ma helyszíneket látogattam, akkor milyen helyszínek voltak, és van-e már valamilyen terv? And to that I can only answer that me and the mayor, we have a secret that we cannot tell you yet. Ez nem az én válaszom. Aki ismer egy kicsit is, azt tudja, hogy én nem tudok titkot tartani. Szóval ő azt mondja, hogy ez a mi titkunk, és ezt nem mondhatjuk még el. I'm very bad at keeping secrets. De annyit azért elmondok, mert nem bírom ki. Annyit elmondok, hogy az egyik, tehát több szempontunk volt, amikor helyet kerestünk, és a szempontok között szerepelt az is, hogy hol tudunk rá vigyázni, nyilván. A legfontosabb szempont, hogy mi az, ami Dambo úrnak megfelelő a művészetéhez, hol kap inspirációt, hol autentikus helyszín egy ilyen trollnak adott esetben. Én számomra fontos volt az, hogy tudjunk vigyázni rá, és nem utolsó sorban ezt elárulom, az is egy nagyon fontos szempont volt, hogy hol lesz kevesebb akadályoztatás, amikor majd ez elkészül. Tehát ha az önkormányzati területen van, akkor talán van esély, hogy a hatóságok nem fognak belekötni és megakadályozni. Ha mondjuk egy állami területen van, most azt tapasztaltuk, ezt tessék elképzelni, kicsit panaszkodjak is, hogy a Márki-Zay tanúsvény, amely fantasztikus, előbb említettem, most újítottuk fel a pallósort nemrég, kiáltót újítottunk föl, nagyon sokan kimennek, ahogy kisüt a nap, akkor a vásárhelyek tömegei özönlenek ki Márki-Zayra, napsütésben gyönyörű tájon, szép helyen sétálnak, igaz? No, hát az egyik tényleg nagyszerű dolog, előző vezetés idejéből az a pallósor, amit aztán tényleg elrohadt, mi felújítottuk, most megint nagyon jó. Ezt a tanúsvényt szerettem volna meghosszabbítani délfelé, egy gyönyörű környezetben van például Körtvés, hogy onnan, akinek kedve van ideje, lesétálhatnak Körtvésig akár, vagy tovább a Bodzási útig. Elsőre nagyon örültek neki a megkeresett képviselők, hiszen most, amikor nekünk most 31-ig, márciusban be kell adni a terveinket, hogy az Európai Uniós támogatásokból milyen projektet építünk meg, amikor megkerestük ezzel a Dalerdet, illetve a Nemzeti Parkot, akik az állami tulajdonú területeknek a gazdái, akkor ők ezt természetesen nagyon jónak találták, hiszen az előző uniós ciklusban is építettünk ugyanígy. És aztán egyszer csak valaki föntről odaszólt nekik, és közölték, hogy tilos, nem engedik, nem építhetünk. Uniós pénzből környezetvédelmi, természetvédelmi tanúsvényt a vásárhelyek szórakoztatására nem engedik, hogy a Márki-Zay ártérbe vagy Körtvés felé építsünk. Hát pukkadjanak meg, ennyit tudok mondani. Lombkoroda sétán kéne építeni. Igen, lombkoroda sétán, bezzeg lehetne építeni, de nem nekünk. Nekünk az se. Nekünk biztos nem. Jó, fel fogjuk használni, meg fogjuk építeni, kivárjuk. Én azt mondom, mi itt leszünk akkor is, amikor ők elmennek. So thank you very much. Yeah, thank you very much for coming and for listening to my story. Nagyon köszönöm, hogy eljöttek és meghallgatták a történetemet. I'm going to give my 2 books here to the library, so they will Ezt be a here if két anybody könyvet, wants to amit see them. hoztam, azt én oda ajándékozom a könyvtárnak, és itt lesz önök számára, megnézhetik, látogathatják a könyvtárral együtt. Hölgyeim és uraim, nagyon szépen köszönöm, nagyon büszke vagyok arra, hogy a világhírű recycle artist Dambo meglátogatott, és nagy